Van az az élethelyzet, amikor nincsen más kiút, amikor mindenféle frászból az agyadnak kijut. Van megoldás mégis, és az olyan egyszerű, bár a dolog vége sajnos nem mindig nagyszerű. Így áll egyet, így áll egyet, hogyha feszül a gond, akkor eljöhet egy pont, azt mondom, így áll még egyet. Lehet, hogy a jó barátok mindig veled tartanak, és a jó barátok sokszor mindenfélét mondanak. Ne törődjél te ezzel, hiszen szemed előtt van a cél. Te mindig csak tegyed a dolgod, bármerről fújjon a szél. Így áll egyet, így áll egyet, hogyha feszül a gond, akkor eljöhet egy pont, azt mondom, így áll még egyet. Így áll egyet, így áll egyet, hogyha feszül a gond, akkor eljöhet egy pont, azt mondom, így áll még egyet. És ha végleg kidőlsz a sorból, akkor sincsen baj, mert csak másnap jön el hozzád a kicseszett macskajaj. A kutyarapást gyógyítják rég annak a szőrével, hát kísérletezzél nagyon bátran bármelyik lőrével. Így áll egyet, így áll egyet, hogyha feszül a gond, akkor eljöhet egy pont, azt mondom, így áll még egyet. Így áll egyet, így áll egyet, hogyha feszül a gond, akkor eljöhet egy pont, azt mondom, így áll még egyet. Így áll egyet, így áll egyet, hogyha feszül a gond, akkor eljöhet egy pont, azt mondom, így áll még egyet. Na, kész.